Sziasztok, XR vagyok, és megmutatom nektek, hogy kell csinálni két fajta szörnycsapdát. Megcsináljuk egyszer a könnyebbet. Tesztek egy nyomólapot, és köré teszitek az ajtót, de mindig úgy tegyétek, hogy az ajtók itt befele csukódjanak. Lássátok? És készen is van a csapda, lássátok, nem lehet kimenni, nem lehet kinyitani. És hogy a szörny ne égjen el, tesztek egy ilyen kőlapot idefent, és akkor már nem is lehet kiszabadulni belőle. De mutatok én egy trükköt, hogy lehet kiszabadulni. Ezt itten kiütitek, és kinyílik. Fogunk neki a másiknak. Tegyetek nyomólapot 3x3-at, hogy egy középen csak egy szabad terület maradjon. És körbe ássatok lyukat. A sarkakot nem muszáj kiásni. Így, és ide. És akkor álljatok kívül, és tegyétek a dugott lyukot. Úgy. És készen is vagyunk. Most, hogy ne tudjanak, tegyetek 3 követ egymásra, és húzzátok végig a szélein. Lássátok, a csirke beragadt, többet onnan nem tud kijönni. Rajta áll azon, és többet onnan ki nem tud jönni. Ezt körbetészitek, hogy tudjatok röhögni a barátotokon. Lássátok, bejöttél, és többet ki nem tudsz menni. Ezek felemelkednek előtted, és ki se tudsz szökni. Na, ide is tegyetek a sarokra, mert ki lehet menni, látom. Így, és lássátok, ezek felnyílnak, nem lehet kiszökni, mert ott vannak ezek. Úgy. És készen is van. Ezeket a szörnycsapdákat akartam bemutatni. Köszönöm szépen a megtekintést.